Hallgassátok meg akkor először is a negyedik A-osztályosokat. Halljuk, hogy mi az az idézet, amit találtatok, és amit itt most fel fogtok nekünk olvasni. Hazát, hitet nem cserél az ember, amiként arcot sem. Mindkettő őseink hagyták ránk, a hűség kötelez. Nagyon szép volt. Tapsoljuk. Az alsó tagozaté volt a Én már 17-szer rendezte meg a Hunyadi János Általános Iskola Hunyadi Nap elnevezésű programsorozatát. Az intézmény diáksága számára egésznapos intenzív elfoglaltságot nyújtó rendezvény ez évben is a hagyományok őrzésének, megélésének szándékával a játszva szórakozva tanulási egyében szerveződött, mondta el Csengeri Miklósné igazgatóasszony. Immáron, ha jól számoltam, akkor a 17. Hunyadi napunk megemlékezésére, illetve tevékenység sorozatára kerül sor. Én azt gondolom, amit a kollégáimmal, a nevelőtestülettel, a szülői szervezettel, diáktanáccsal szoktunk mondani, hogy a hagyományok azok, amelyeket nekünk meg kell őrizni. A hagyományokat nem csak őrizni kell, hanem meg kell élni. Na hát mi most szeretnénk ezeket mindig megélni, és olyan programsorozatot tervezünk ilyenkor a gyerekeknek, amikor játszva, szórakozva, észrevétlenül tanulnak. Ilyenkor nem csak a Hunyadi János az, akiről megemlékezünk, hanem próbáljuk a hazaszeretetet a magyarsággal, magyarságunkkal kapcsolatos gondolatkört berejteni ebbe a programsorozatba, ami azt jelenti, hogy picikéink például csákót készítenek. Olyan dolgokat rejtünk el a templomkertben, ami a nagy magyar feltalálókra fog majd utalni. Úgyhogy én azt gondolom, hogy ezek a játékok, ezek a tevékenységrendszerek olyan dolgok, amik talán 20 év múlva is egy hunyadisnak majd eszébe fognak azért villanni, amikor majd a saját gyermekét is ide fogja hozni remélhetőleg a mi iskolánkba. Most reggel 8 órától fél 9-ig a Hajdúszoboszlói Hagyományőrző Egyesület Mátyás korabeli ruhákba öltözve az akkori harcművészetet fogják bemutatni. Utána ők későbbiek során egy állomásunknak is a részei lehetnek, ahol viszont már maguk a gyerekek is a kezükbe foghatják azokat a korabeli kis kardocskákat, eszközöket, amikkel ott a 1500-1600-as években az emberek, a katonák foglalkoztak. A Hunyadi nap vendégeként érkezett Hajdúszoboszlói Krux Alba középkori hagyományőrző egyesület tagjai már javában azon szorgoskodtak az iskolaudvaron, hogy valódi 15. századi környezetet teremtsenek előadásukhoz. Valóban egy fél ezer évet kicsit visszatértünk a múltba, és hogy hallottuk, hogy a Hunyadi nap ünnepséget zajlik, úgyhogy pont aktuális, mert mi Hunyadi Mátyásnak a korát jelenítjük meg, úgyhogy a 15. század második felét és azon belül a Fekete Seregnek a felépítését fogjuk itt most bemutatni a mai nap. Hogy fordul erre valakinek az érdeklődése, pláne így csoportosan? Hogy tud egy ilyen csoport kialakulni? Hát állítólag előző életünkből hozzuk ezeket. Nem tudom, hogy ez így van-e, de tény, hogy gyorsan megtaláltuk egymást. Első ijászaton keresztül, majd korban kicsit tovább mentünk, ugye a hofolás kortól kezdve, egészen a 1480-as évek, amit kivonottan felelevenítünk. Itt az iskolában mi fog történni? Ilyenkor töredéket tudjuk elvinni annak a repertoárnak, amivel rendelkezünk, mert egyébként egy ilyen körülbelül ilyen 100 négyzetméteres táborral rendelkezünk, ahol tüzérség, lakósátrak, középkori konyha található. Itt ugye ennek most csak egy picike szeletét fogjuk bemutatni, úgyhogy hát lesznek kézi fegyverek, távolsági fegyverek, mint a számszeri vagy a tüzérség. Aztán ez nagyon fontos, van itt egy harci szekér. Mátyás király az a cseheket ugye elég sokáig verte, de utána be is álltak hozzá a zsoldos seregébe, és hozták a technológiát is. Ugyanígy látható, hogy a szekérvárnak is, mint a tudását, azt ők használták szerencsére. És van egy ilyen kis harcszekerünk, és egy ilyen kis mini tábort ilyenkor felállítunk. Korabeli puska, és működése pont olyan primitív, mint egy ágyú. Elől betöltjük, és hátul vagy gyújtójukon fel kell porozni, aztán szépen berobban, ahogy kell. Ez pedig
kenderrel van így lefolytva. És hát lövedék az persze nincsen benne, így biztonságos. És hát szét nagyon fog szólni. Sírva veszik ő most szegény Magyarország, mert tőle távozik hangosság, vigasság, belőle kikered sok fényes gazdagság, és fogságba esik egy néhány uróság. A látványos bemutatót követően az osztályok megkoszorúzták iskolájuk névadójának faszobrát az iskola aulájában, majd kezdetét vette a 11 csapat egésznapos izgalmas versengése. De azért nem egyet. Tehát ez lesz a harmadik, hogyha már kell lesz. Jó, ügyes. Túl gyorsan csináljuk ezért így kell. Nagyon ügyes. Opa, azért. Utolsó kanál. Úszik az asztal. Ez van. Meg kellett keresni különböző magyar találmányokat. És mit találtatok meg? Rubik kockát, ejtőernyőt, gyufadobozt. Meg még volt a béres csepp, és még ja, volt a C-vitamin, meg szappan. Szappan, meg van bűvös kocka, dinamó, meg toll, ilyesmi. Volt, ami neked meglepetés volt, mert nem tudtad, hogy magyar találmány? Hát a szódásdoboz. Azt nem tudtam. Ez érdekes amúgy. Még jó, hogy mondtam, hogy nyilván. Köszönjük! Hát kitalálni a találós kérdéseket, Nikepécs ismeretéről, képekről kellett kitalálni, hogy milyen író vagy költő. Igen, és egy főnyíró van. Most a kettős a kempőt érte az összes Hunyadi zsoltán. Totót töltenek ki a gyerekek, Hunyadi családdal kapcsolatban egy totó van nekik, egy ki vagyok én kérdés és egy kis keresgélős feladat. Ki kell keresniük, hogy legalább 5 könyvet, amiben Hunyadi Mátyást és Hunyadi János megtalálják, illetve a családtagjait. Elég ügyesek a gyerekek, jól szerepelnek. Erre nagyon félváros. Akkor le kell húzni. De nem is szeretném. Most várjál. Rákérek, Csaba, nézd oda! Két Hunyadi testvér majd Párizsba. Lehet-e? Írd oda, Szilágyi Mihály. Hát, ha az jó. Mindent hányszor ideális étkezni egy nap, karikázz be a megfelelő válasz betűjeli. Kétszer, háromszor, négyszer, ötször. Ötször. Fogkefe tartom. Igen. És abba szoktam betenni, meg a kezébe tart egy ilyen homokulat, és akkor mindig megfordítom, és az pont 5 perc. Igen. És befejezem, akkor abba van egy hátizsák, és abba be szoktam tenni a Értem. Csak aktívan mossuk a fogat, igen. Tehát ne a homokórát figyeljük, hanem ahogy megbeszéltük, tehát igen, a külső felszín, a lap és a belső felszínnek a lemosása, illetve hát a megmosása nagyon fontos, tisztességesen. Mit csináltatok ezen az állomáson? Feladatokat szoktunk megoldani. Mi most a fogmosásról voltunk, hogy kell, és hány percig szoktunk elmosni, hányszor.
mindenféle játékot csinálunk, meg több helyre megyünk. Keresett itt a szövegét az interneten, jó? Meg a tudjátok, az ünnepeknél elég, hogyha hármat felsoroltok, jó? Hogy mikor és hogy mit ünnepünk akkor. Jó? Igen. Ennél az asztalnál mi a feladat? A Hunyadi címet ki kell színezni az internet segítségével, és a kérdésekre kell válaszolni. A címet színezése az nem igen okoz gondot, vagy már láttál ilyet, gondolom? Igen, igen, nem okoz gondot, az internet segítségével ki tudjuk színezni. Ez már nem az első Hunyadi nap, ami részt vesztem, ugye? Igen, több Hunyadi napon részt vettem már. Van, amikor különbözik, de amúgy részben ugyanolyan. Többször találkoztunk, mert te mindig ennyire jó kedvű vagy? Igen. Királyi úr. Jaj, az mindegy. Voltak bizonytalanságok a délutáni programmal kapcsolatban, de nagyon örülök. Tollas Vince kapitány úr telefonált, hogy a délutánt pedig ők fogják átvenni, és az alsó tagozatos gyermekeink számára egy rendőrségi bemutatót fognak tartani. Valljuk azt, hogy minél hamarabb kell elkezdeni a gyerekek nevelését a biztonságos közlekedésre. Ezért gondoltuk úgy, hogy most mindenképpen az alsó tagozatos gyermekeinknek a prevenció érdekében fogjuk ezt a délutánt megszervezni.